Egy tenger alatt járót megcsinálni nem egyszerű feladat, mert bárhogy nézzük, mégiscsak egy fémhengerben van 50 darab ember, akiknek kell enni, aludni, hát meg azért néha pisik a kis emárt. Fogalmazzunk úgy, hogy a tenger alatt járón nem túl kellemes az élet, és a 40-es években ez csak rosszabb volt. How are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining. Így fordulhatott elő az, hogy az U-1206-os német tenger alattjáró azért süllyedt el, mert bénán húzták le rajta a WC-t. A második világháborúban járunk, és az akkori technológiai fejlődés miatt még nem igen volt könnyű megoldani azt, hogy a tenger alattjáróban mégis hova tegyék a végterméket a WC-ből. A briteknek volt egy olyan megoldása, hogy egy tartály volt a tenger alattjárón, és ebben benne volt a cucca, még biztonságosan ki nem tudták üríteni. Azonban ez nehéz, sok helyet foglal, és a tenger alattjáró nincs is túl sok fölösleges hely, meg azért legyen már könnyű. És ott van az is, hogy ha esetleg betelik, akkor bizony vödrökbe kell csinálni, és egy tenger alattjárón hát nem cserélődik a levegő, szóval akár napokig azt kell mindenkinek szagolnia. Így a német mérnökök kitaláltak egy megoldást, egy lehúzható WC-t. Az a lényege, hogy segítségül hívták a légnyomást, ugyanis bizonyos szelepek bizonyos sorrendbe való kinyitásával a cuccot ki tudták lökni a tengerbe. Ott volt a probléma, hogy ez egy marha bonyolult rendszer, hiszen pontosan tudni kell, hogy mikor és mit csinálj, ezért a legénységben volt egy külön ember, aki erre volt kiképezve, hogy lehúzza a budit. Nem véletlen az volt a beceneve neki, hogy a szarember. Az U-1206-os német tenger alattjáró 1945. április 6-án Norvégiából indult el, és alig 8 nappal később, április 14-én Skócia partjainál megtörtént a baj, mert a kapitány úr, az alig 27 éves Carl Adolf Schlitt úgy gondolta, hogy ő most elmegy a WC-re, mert hát hívja a természet. Úgy volt vele, hogy hát mégiscsak én vagyok a kapitány, nehogy már ne tudjam lehúzni a WC-t a saját hajómon. Szóval nekem nem kell az erre kiképzett ember, majd én megoldom. Hát el is rontotta. Top 5 toilet. Numero 5. Toilet spin. És amikor Schlitt rájött, hogy hát ezt már nem igen sikerül lehúzni, akkor odahívta a szarembert, hogy hallott, haver, segítsé már, ezt elmondtam. Elmagyarázta neki, hogy pontosan mit is nyomkodott el, de sajnos az emberünk félreértette, és rossz lépéssel folytatta. Úgyhogy a következő lépést a WC döntötte el, és szökőkúttá változott, kitört belőle minden, ami egy WC-ben szokott lenni. Nézd meg, és nem tudom beletekárni, mert mi? Megváltozott a menetirány, vagy mi a faszó? Pekjükre a tenger alattjáróban pont a WC alatt voltak az akkumulátorok, amivel ez a szaros, húgyos víz reakcióba lépett, és klórgáz keletkezett. Szóval csak időkérdése volt, hogy ott mindenki meghalljon. Nem volt mit tenni, muszáj volt feljönni a felszínre, azonban pekjükre pont olyan helyen voltak, ahol rendszeres a brit hajós és repülős járőrözés, hát le is buktak azonnal. Minden felesleges súlytól megszabadultak, a torpedókat is kidobták, és sikerült elég felhajtó erőt generálniuk, hogy fel tudjanak jönni a felszínre. A királyi légierő elkezdte támadni a hajót, úgyhogy a legénységnek muszáj volt a vízbe ugrania. Elkezdtek teljes tempóból úszni a part felé, az 50 főből 46-an ki is értek, egy ember a támadásban halt meg, hárman pedig menet közben megfulladtak. A maradék 46 ember hadifogoly lett a háború végéig, amit nem tartott sokáig, mert alig 16 nappal később a bajszos diktátor öngyilkos lett. Ami nagyon érdekes, hogy Schlitt ezt az egészet tagadja. Azt mondja, hogy a gépházban volt, amikor értesült róla, hogy a hajó elejében vízszivárgás van, szóval feljöttek. Nyilván ez egy olyan dolog, ami, hogyha igaz, nem szívesen ismerné be az ember. Schlitt nagyon sokáig élt, 2009-ben halt meg 90 évesen, és a hajót pedig 2012-ben találták meg búvárok, ráállítólag tök jó állapotban van, úgyhogy reméljük egy nap megtudjuk az igazságot.